egy sorral tárcsázott kukoricaföldön vagyunk most, amit most egy 620 lóerős kész IH Quatrac gumihevederes teribacsuklós traktor készíti a vető magágyat a búzának. A traktor precíziós gazdálkodáshoz alkalmas, ugyanis robotkormánnyal, illetve GPS-szel használható. Az erőgép után egy Horse Tiger 6 méteres szántóföldi kultivátor van kötve. A munkagépen 2 sor tárcsa található, és a tárcsáknak az átmérője 680 mm. A tárcsák után 2 sor lazítókés található, ami 30 cm mélyen hatol a földbe és 5 cm mélyen repeszt. A munkagép után rögtönő és tömörítő kerekek vannak. A munkagép alkalmas egy munkamenetben magágyat készíteni. Munkavédelmi szempontból a következőkre kell figyelni. A vetőgépen a szúrásra, vágásra alkalmas gépelemeket kerülni kell. A magtartályba a lépcsőn keresztül visszük a magot. A kéz és a bőr védelmére védőkesztyűt kell használni. A gépkapcsolat létrehozásához a segítő személy oldalról közelítheti meg a munkagépet. A biztosító elemek csak szabványosak lehetnek. A hajtás és a gépkapcsolat megmozdítása csak akkor lehetséges, hogyha a segítő személy eltávolodott a veszélyes helyről. Az erőgép rögzítőfékét be kell kapcsolni, miután a munkagépet felkapcsoltuk rá. Mögöttem látható vetőgép egy Neusei 4,5 méter széles gabona vetőgép. A vetés során a nyomjelzőket nem fogjuk használni, ugyanis robotkormány segítségével fogunk vetni. A vetőgép hidrolikusan összecsukható és kinyitható a könnyebb szállítás érdekében. A vetőgép 2 tárcsás tömörítőkerékkel és vetés elmunkáló rugókapákkal vannak felszerelve. A vetésmélységet a tömörítőkerekek állításával lehet állítani. A vetőelemek talajnyomását rugókkal lehet állítani. A vetőgép nagyjából 500 literes tartállyal van felszerelve. Először is el kell döntenünk, hogy mit szeretnénk vetni. Ez lehet búza vagy árpa, és ez alapján meghatározzuk, hogy 1 hektára hány kilogramm vetőmagra van szükségünk. Ezután az első lépés, hogy a hajtókeréknek lemérjük az átmérőjét, és ezáltal kiszámítjuk a kerületét, melyet meg kell szorozni a vetőgép szélességével, mely esetünkben 4,5 méter. Ha ez megvan, 10 000-rel el kell osztani a kapott számot, és így megtudjuk, hogy 1 hektáron hányszor fordul át a kerék. Ha ezt elosztjuk 10-zel, akkor egy kedvezőbb számot fogunk kapni, melyből megtudjuk, hogy 1000 méteren hányszor fordul át a kerék. Erre azért van szükség, mert a beállítás során nem mindegy, hogy 1200-at vagy pedig 120-at kell fordítanunk a keréken. Ha ezzel megvagyunk, az állító orsó segítségével beállítjuk a kiadandó mag mennyiségét, és a leforgatást elvégezzük. Ha a leforgatással végeztünk, és a zsák súlyában lévő vetőmag mennyisége megfelelő, akkor a vetés megkezdődhet. Ehhez a munkaművelethez egy John Deere 6120R típusjelzésű automata váltós prémium erőgépet használunk. Az erőgép vetésellenőrző rendszerrel van felszerelve, a vetés robotkormánnyal fog történni, a gépkapcsolat a precíziós gazdálkodásra való használatra alkalmas, a vetés egy előre elkészített GPS alapú táblatérkép alapján fog történni. Az erőgépet a munkagéphez 3 pontos felfüggesztési rendszerrel csatlakoztatjuk. Csatlakoztatás közben ügyeljünk arra, hogy az erőgép CAT2-es kapcsolási ponttal rendelkezik. Ha összecsatlakoztattuk az erőgépet a munkagéppel, akkor behelyezzük a biztosítószögeket, illetve beállítjuk a feszítőlakatokat. Ha ezzel megvagyunk, akkor létrehozzuk a kardántengely kapcsolatot az erőgép és a munkagép között. Majd behelyezzük annak burkolatát és rögzítjük azt. Ha ezzel is megvagyunk, akkor nincs más dolgunk, csak a hidraulikus, az izobusz, illetve a világító berendezések csatlakoztatása.